Irix, az csípni fogja, de jó rá. Fülem is nagyon látni. Picit csak. Gyere közel! Mert az nem annyira fáj, de mégis. Zsebike is rákapott az ízére? Aha. De Ez olyan ugrálós atomos. Na, amikor így érzed, hogy nézd csak. Kezd húzni. Nézd csak, most fordul, és akkor lesz erős. Figyeld. Most fordul, Rövid póráz. rá nyugodtan, ezt mondtam a Virit is. Tehát még nem erős, amikor elfordul. Vigyázz, vigyázz, vigyázz. Gyere ki, gyere ki, gyere ki. Amikor nagyobb kell húzni, és nem akar a fordulni. Még egy orba vágott zsebinél nincs is jobb. Csak 2. Két orba vágott zsebi? Hát, ne sírjál. Most. És... Fölfelé tudod folyosálni. Most. És... Most. Igen, már itt is fáj, ahogy így fogod. Hát persze. Nézitek, anya? Fölvesszük, kicsim, igen. Ezzel nem annyira fáj. Jó, hát otthon van Irix, és befújjuk vele. Majd először úgy fogsz fájni, hogy be fogsz húzni a gyönyört. Akkor a WC-n fújt. Na most egy kicsit én is kipógálhatom?